Mi a helyzet? YouTube, én Oliver vagyok, üdvözlök mindenkit a legújabb videóban, ahogy a címre is láthatjátok, egy újabb heti vlogot hoztam el nektek. Most keltem nemrég, most reggeliztem, most fogok nekiállni, ebédet csinálni, meg még a vacsorámat is most fogom megcsinálni, szóval gyertek, mutatom. Áthívott, hogy menjek át enni, szóval meglessük, mit készített nekem. Na hát ma a főztje az ilyen volt. Kicsit összerendezem itt az asztalt, meg egy picit összetakarítok, aztán kezdődik is faszim. Na akkor ma igazából egy baszt nyomunk, egy 3-as fehér, igaz? Vagy 4-es? 4-es. 4-es? És vágjuk fel teljesen. Valami mintát szeretnél? Aha. Kicsit, nagyot? Vagy azt a macsókaparásos témát? Jó? Oké, és nyomjuk. Ja, te var! Drop-élet néztem. Jaj. Szóval ez csak minta nélkül, igaz? Igen. Jó. Felülről? Maradjon? Maradjon. Jó. Meg ugye ezt a fehér... Ajaj, pacsit faszi. Ja. Hát egyik vendégem lemondta. Úgy gondoltam, hogy gyors bejövök, kajálok egyet. Egy ilyen lazább, semmi extra. Adag, most benyomjuk. Ugye itt mi az elképzelés? Hát, módkátra gondoltam. A módkát? Igen. Hátulról mennyit szedjünk? Nem sokat. 1-2 centi max. Igen. Előről? Hát, onnan is szerintem. Én komolyan nem értem, hogy oké, nem össze az időpontra, de miért törlöd le magad mindenhonnan? Tehát a csávó az letörölte magát a létező összes platformról, és nem letiltott, mert rákerestettem mással is, és a csávó az letörölte magát mindenhonnan. De amúgy úgy, hogy befoglalt 2 helyet is, szóval nem mindegy, a másikra találtam valakit. Tehát volt már velem olyan, hogy nem jöttek el és letiltottak, de azt, hogy törölte magát mindenhonnan, de ez újdonság. Itt készíthetünk. Kicsit félre gondoltam, kis csíkkal benne, kicsit felülről lehet nyesni. Felülről, 4 centi. Hát persze. Jó, oké. Király, itt. Hát, itt egy szokásos baszkat lesz. Kicsit rövidesen. Minta, valami, bármi. Hát egy csíkocska. Csíkocska? Oké. Hát most végeztem, 9:10 van. Között elfogy kardiózom, aztán igazából alszom is, mert holnap kelek. Szóval, ja, ennyi. Jó. Ez az helyzet, hogy be kell szállnom a rosszom, mert elfogyott otthon a pengém, és nem néztem. Úgyhogy vettem 2 ilyet. Hát félek.
félek, nem tudom milyen lesz. Remélem, hogy nem kutyaszar. Mi újság, mit szeretnél? Figyelj, szerintem egy szokásos, amit szoktunk, mellőről egy centit vágjunk közé. Oké. Figyelek. Annyit szeretnék igazából, hogy itt hátul kicsit már és azt így rendbe szeretném tenni igazából. Teteje szerintem jó, meg itt egy kicsit lejjebb kell szedni. Téprezzük be ezt a részt. Aha. Oké, és felül akkor jó. És hátul mennyit szeretnél? Hát igazából ebből nagyon nem sokat, ilyen fél mét, vagy fél centit. Fél centit, jó. Akkor csak ráigazítunk, aztán Ennyi. aztán kész. Na, itt van Marci. Marcival egy sleepbacket nyomunk, egy midfielder, igaz? Tökéletes. Szeretnél bele egy csíkot? Persze, mehet. Idóban múltkor az úgy jó volt? Bárhova. Oké, menjen. Főnök, hallgatlak. Hát semmi extra nem lenne, igazából mehet oldalra az átmenet, fölül meg hátul hagynám, aztán mehet oldalra még bele a szokásos csík. Oké. Aztán hadd szóljon. Hát most nagyon extra hajad. Itt felül begöndörödött, látom. Hát most muszáj volt neki. Hátul is nekem nagyon tetszik ez, hogy lelóg amúgy. Jó, akkor féd, csík, Aha, és aztán ennyi. abszolút. Jó. Egy midfieldet szeretnék, a tetejéből szedjünk vissza egy kicsit, meg textúrázzuk meg, meg valami komolyabb minta. Mennyit szeretnél felülről szedni? Hát egy ilyen fél centi. Akkor inkább csak pontozzuk, textúrázzuk. Hát igen. Aha. És akkor midfield, és erre az oldalra? Szerintem lehet megint jobbra. Jó. Oksi. Várj, geci! Várj! Az előző héten volt az ónom. Gyertek ide. Gyertek ide, srácok. Akkor tetejéből nem kell, aztán akkor midfield-re. Jó. Aztán Uram, süts be! egy tépő, egy komoly tépő. Mhm. Meg alul kicsit marcangoljuk meg a szisztét. Marcangoljuk meg. Meg. Jó. Jó. Felül hagyjuk békén? Ja. Jó. Jó. Ferikém. Olivérem, főnököm. Hát szerintem térjünk vissza a régi módba. Tében ez? Téper, ja. Dizájnt? Várhatunk? Lőjünk egyet? Persze, rábízom. Jó. A főnök? Hát ez lesz. Oké, és fentről? Hát onnan most egy fél centit, és ilyen kicsit össze, hát nem mondom göndörítésnek, hanem ilyen kócolás. Textúrázzuk meg? Aha. Jó. Okés. Felülről semmit. Jó, akkor egy féd, és szemöldök. Így van. Na apa. Apa, mondjad. Csak egy fédet, egy komoly fédet. Ennyi? Tényleg az a fédet? Ja, Hát ráfér, mondjuk. hát nagyon, Hát lehet, hogy igazítást is nyomunk itt. valami kövas. Rábízom. Jó. A tesókám, akkor egy szokásos baszkát kéne, és a Igen. tetejéből lehetne most egy kicsit többet is vágni, mert kurva meleg van kint. Hát már meleg van még. Ja. Meg a csíkot is lőheted szokásosan. Jó, okés. Na
És igazából a hétre végeztem is. A legjobb heteim közé tartozik ez a mostani közepes hétnek mondanám. Széttört viszont. Kiveszem, berakom, a barátnőjét addig mellette leszopatom. És mi megy? Verjük a tojáshalvá. Most láttuk meg igazából a készüléket, egy fél olvasás. a munkába. Ez kinek lesz? Kinek sütjük? Annak a kis buzi Noelnak. Lehet. Legalább nem idegen. Fogom! Hát most vettük ki a sütőből. Hát ezt a szívformát, ezt nem nagyon adta ki. Mindegy. A krém az jó lett, aztán majd holnap rá lesz öntve. Milyen lett? Elég stabil, tehát azért bele lehet szúrni a villás, semmi baja. Tehát azért megadom magunknak a pontot. Ennyi. Megcsináltuk a tortát. Hát amúgy nem lett rossz. Most megeszem ezt a pár barackot. Bocsánat, nem is barack, hanem nektarin. Aztán megeszem az edzés előttimet, és elmegyek edzeni. Lejöttük a metróba születésnapra bevásárolni, meg még veszek a srácunknak üdítőt, aztán elkezdünk készülődni. De mi van a születésnapos? Jó minden. Mi lesz? Egy komoly, jó lenne most már. Az a minta, egy komoly átmenettel, kis lófasznit. Jó, aksa. Boldog születésnapot! Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot! Éppen öreged lettél, bölcsebb is talán. Őrizd meg, hogy emlékeid, és nagyon vidám. Köszöntünk hát téged, ha már És srácok, ez a videó ennyi is lett volna. Én nagyon szépen köszönöm, hogy megnézted. A következőben találkozunk. Addig is. Sziasztok!